Miért is jó nekünk ez a soros elnökség? A soros elnökség Magyarországnak lehetőségeket biztosít arra, hogy befolyásolja a napirenden lévő kérdéseket, különösen azokat, amelyek Magyarország számára különösen fontosak. Az elnökség ideje alatt Magyarország előtérbe helyezheti nemzeti érdekeit az EU-ban, például az energiapolitikát, a migrációt, kohéziós források elosztását és a mezőgazdasági szabályozásokat, amelyek kiemelten fontosak az ország számára. Mi szerepel Magyarország tervei között? Az unió versenyképességének a növelése. Ez mit jelenthet nekünk? Ez azt jelenti, hogy javíthatjuk az unió gazdasági teljesítményét és képességét a globális piacon, innovációval és fenntartható fejlődéssel. Meddig is tart ez a soros elnökség? Kikkel vagyunk elnökök? 18 hónapig tart. Spanyolországgal és Belgiummal vagyunk soron, és már második alkalommal bíztak meg minket. Akkor kimondhatjuk, hogy a soros elnökség előnyökkel jár számunkra? Igen. Igen.